My name is Chinmoy Kumar Ghosh. I hail from India. Here I am known as Sri Chinmoy. I am a seeker of truth and a lover of God. I have been offering prayers and meditations to the world at large. Peace is the most important thing in our life, in our inner life and outer life as well. And I am a student of peace, universal peace. I am a dreamer of peace. I try to offer my prayers to the whole world. I am all for peace, inner peace and outer peace. I am a God lover. I try to serve God in humanity according to my very limited capacities. My goal is to see a world inundated with peace. This is my goal, and towards that goal I have dedicated my life. Chinmoy Kumar Ghosh 1931. augusztus 27-én született India kelet-bengáli részén, Chittagongban, a mai Banglades területén. 3 bátyja és 3 nővére volt, a 7 gyermek közül ő volt a legfiatalabb, a család kedvence. Szülei és testvérei Amadal becenéven szólították. Édesapja Shashi Kumar Ghosh vasúti felügyelőként dolgozott, később egy kis bankot alapított Chittagongban. Madal születése előtt édesanyja, Jógamaja, Krishnához imádkozott, hogy mint az ő anyjának, Dévakinak, neki is különleges gyermeke lehessen. Chinmoy bátyjának, Csittának is többször volt olyan álma, hogy édesanyja egy nagyon magas rendű spirituális léleknek fog életet adni. Csitta az egyik ilyen vízióról így ír naplójában: mikor Chinmoy 2 éves volt, egy víziót láttam. Egy különösen ragyogó alak jelent meg előttem álmomban, és így szólt hozzám: családod legfiatalabb és legkedvesebb madalja, egy legfelsőbben nagy lélek. Azt a kötelességet bízom rád, hogy szolgáld őt. Madal egy békés és boldog családban nőtt fel. Természeténél fogva aktív, társaságot kedvelő és inkább csintalan volt, ellentétben testvéreivel, akik a spiritualitásban elmélyedve, csendes, befelé forduló életet éltek. Csitta naplójából idézzük édesapja szavait: úgy örülök, hogy van egy ilyen fiam,
aki ennyi életet, elevenséget és lelkesedést hoz a családunkba. A többi gyermekem mind szent. Nem hisznek az élet energiában. De ez a legkisebb csupa élet, csupa elevenség és lelkesedés. Fortunately, I was born in a spiritual family. My parents were spiritual, and my brothers and sisters were spiritual. So it was quite easy for me to accept the spiritual life. 1933-ban Madal egész családja elutazott Pondicherrybe, a Sri Aurobindo ashramba, egy spirituális központba, hogy meglátogassák legidősebb bátyját, Hridayt. Ekkor az ashram titkára Nolini Kanta Gupta meg akarta tudni Madal valódi nevét, mert tudta, hogy a Madal csak becenév. Chitta kissé tanácstalan volt, vajon milyen nevet adhatna legkisebb öccsének? Hirtelen belső üzenetet kapott. Egy isteni hang visszhangzott újra meg újra a szívében. Chinmoy, Chinmoy. Chinmoy annyit tesz, az, aki isteni tudattal, mindent átható tudattal teljes. Ez lett Madal rendes neve. Madal 11 és fél éves volt, mikor édesapja, Shashi Kumar Ghosh az örökké valóság függönye mögé távozott. Édesanyja, Yogamaya is nagyon beteg volt, és pár hónap múlva ő is eltávozott. Aznap, mikor Yogamaya meghalt, Madal anyai nagybátyjánál volt, 10 kilométerre otthonról. Kora reggel Yogamaya így szólt: ma elhagyom a testemet. Hova ment Madal? Küldjetek érte. Madal egyik unokatestvére ment, hogy elvigye neki az üzenetet. Amint a hírt meghallotta, Madal futva indult. Szeméből patakzottak a könnyek, mert attól félt, nem ér oda időben, hogy búcsút vegyen édesanyjától. Végül hazaért, és bement édesanyja szobájába. Yogamayának már csak percei voltak hátra. Nem tudott már beszélni, de amint Madal odaért mellé, megfogta a jobb kezét, és nagyon gyengéden a legidősebb bátyja kezébe helyezte. Ezzel azt mondta Madal legidősebb bátyjának, Hridaynak, hogy vállalja a felelősséget öccse életéért. Igen, vállalom a felelősséget, szólt Hriday. Ezzel Yogamaya rámosolygott Madalra. Ez volt az utolsó mosolya, és pár másodperccel később meghalt. Aznap éjjel, mikor a lámpákat eloltották, koromsötét lett a házban. Madal egyedül volt a szobájában. A szobát hirtelen elöntötte a fény, és Madal meglátta édesanyja lelkét. Tisztán látta, hogy édesanyja megáldja őt. Szülei elvesztését követően a 12 és fél éves Chinmoy csatlakozott a Sri Aurobindo ashramhoz. Akkoriban nagyon kevés gyermeket fogadtak be az ashramba, és Chinmoy volt ezen kevesek egyike, aki most már összes testvérével együtt lehetett az ashram szent földjén. At the age of 12, I came to a spiritual institute, we call it an ashram, and my master was Sri Aurobindo, and I practiced meditation every day, at least for 8 hours, plus I joined physical activities, we call athletics. Sri Chinmoy egy helyen így emlékszik vissza az ashramban eltöltött évekre. 20 évig Sri Aurobindo és az anya áldásos vezetését élveztem. 1944 és 1964 között az ashram különböző egységeinél tanultam, imádkoztam, meditáltam és dolgoztam. Végül az ashram főtitkárának, Nolini Kanta Guptának a titkáraként dolgoztam, aki nagy tudós volt. Az ashrambeli iskola után a gyerekeket arra biztatták, hogy sportoljanak. Főként a labdarúgást és a röplabdát pártolták. Az idők során Chinmoy lett mind a labdarúgó, mind pedig a röplabda csapat kapitánya is, valamint a férfi és a női röplabda csapat vezetőedzője egyaránt. Évente egyszer volt egy sportnap hagyományos atlétikai számokkal.
Itt Chinmoy megmutathatta páratlan képességeit. 16 egymást követő éven át ő volt az ashram leggyorsabb sprintere. Többször megnyerte a távolugrást, a súlylökést, a gerelyhajítást, a rúdugrást és a hármasugrást is. 1958-ban és 59-ben elnyerte a Decathlon trófeát, amit az anya személyesen adott át. 1960-ban pedig második volt. Chinmoy az ashram sztár atlétájává vált. Rekordjait ma is kimagaslónak tekintik, pedig akkor salakpályán kellett mezitláb futnia. Az edzésektől Chinmoy éjszaka rendkívül fáradt volt. De nem sokkal azután, hogy az ashramba érkezett, valami meglehetősen szokatlan dolog történt. Éjszaka arra ébredt, hogy valaki csipkedi őt. Sri Aurobindo volt az, aki szubtilis alakjában jött el hozzá. Kelj fel és meditálj, Chinmoy, mondta Sri Aurobindo. Chinmoy a falon lógó órára nézett. Még csak 7 perccel múlt 2 óra, és ő még mindig rendkívül fáradt volt. Engedelmeskedett és felült az ágyában. Azután hosszú ideig meditált. Belsőleg érezte, hogy Sri Aurobindo tanítja. Következő éjjel újra megtörtént a dolog. Egymás után több éjjel jött el így hozzá Aurobindo. Azután pedig Chinmoy olyan örömet és beteljesedést merített a meditációjából, hogy már nem kellett Sri Aurobindónak felébresztenie. 2 óra után 7 perccel magától felébredt és elkezdett meditálni. 1958-ban Nalini Da, az ashram főtitkára, megkérte Chinmoyt, hogy legyen a személyi titkára. Chinmoy nagyon szerencsésnek érezte magát, hogy Nalini Da őt választotta ki halhatatlan írásainak angolra fordítására. Ezt a munkát végezte egészen 1964-ig. Rabindranath Tagore, India Nobel-díjas költője egy alkalommal azt mondta Naliniről: Nalini Kanta Gupta egyedülállóan kivette részét a bengáli irodalomból. A fiatal Chinmoynak az ashramban volt egy mély spirituális tapasztalata, mely egész későbbi életét meghatározta. Akkor még csak 14 éves volt. Erről az élményéről így ír: amikor csak tehettem, az örökké kék tenger partjára menekültem, és letelepedtem ott magányomban. Tudatmadaram lassan táncolva felemelkedett, és beleveszett az ég magasságaiba. Egyik alkalommal, mikor teliholdas éjszaka volt, ahogy a kékes-fehér horizontra néztem, csak fényt láttam, édes és fenséges fénytengerét. Mindent beborított a fény végtelen óceánja, mely szeretetteljesen az édes hullámokon játszott. Véges tudatom eltelt a végtelen és halhatatlan iránti szomjúsággal, csak ittam a nektárt, és úsztam a fénylő óceánon. Úgy tűnt, nem létezem tovább ezen a földön. Hirtelen, nem tudom miért vagy hogyan, valami véget vetett édes álmomnak. A levegő már nem árasztotta mézillatú halhatatlan gyönyörét, mivel saját búskomor gondolataim törtek felszínre. Hasztalan, minden hasztalan. Itt a földön egy isteni világot teremteni teljesen reménytelen, csak egy gyerekes álom. Azt is éreztem, hogy még a saját életem folytatására is képtelen vagyok. Az csak egy tüskés sivatagnak tűnt, teleszórva véget nem érő nehézségekkel. Miért szenvedjem itt ezeket a kibírhatatlan kínokat és fájdalmakat? A végtelen fia vagyok, a szabadságot, a paradicsom extázisát kell birtokolnom. Ez az extázis örökké bennem honol. Hát miért ne hagynám itt ezt a halandó világot, hogy örök mennyei otthonomba visszatérjek? Egy hirtelen fényvillanás jelent meg a fejem felett. Ahogy áhítattal és csodálattal telve felnéztem, szeretettemet, az univerzum királyát találtam, aki engem nézett. Ragyogó arca tele volt aggodalommal. Atyám, kérdeztem, mi teszi arcodat így szomorúvá? Hogyan lehetnék boldog, fiam, ha nem akarsz az én társam lenni, és segíteni nekem a missziómban? Ebbe a világba millió és millió édes tervet rejtettem el, melyeket valósággá szeretnék alakítani.
Ha gyermekeim nem segítenek a játékomban, hogyan érhetném el isteni manifestációmat itt a földön? Mélyen megérintve meghajoltam, és megígértem: Atyám, hűséges társad leszek, szerető és őszinte az örökké valóságon át. Formálj engem, és tégy engem méltóvá kozmikus játékodban és isteni missziódban betöltendő szerepemre. My real Guru is the Lord Supreme, and whatever message, inner message I get from within, and I try to execute it outwardly. So Sri Aurobindo was my master in my formative years, before I was fully aware of my own realization, and then I started developing free access to my beloved Supreme, who is everybody's all, who is absolute Supreme, and it was he who commanded me, my inner pilot, to come to the West and to be of service to his Western children. So I am only following his dictates. Sri Chinmoy egy belső parancsnak engedelmeskedve érkezett Amerikába, hogy belső gazdagságát megossza a nyugati keresőkkel. 1964. április 13-án szállt le a gépe a New York-i John F. Kennedy repülőtéren. Először rendkívül jószívű támogatójánál lakott Manhattanben, később más helyeken bérelt szobát Manhattan és Brooklyn különböző részein, egészen 1968-ig, amikor is végleges Quincy otthonába költözött. Megérkezése után, hogy eleget tegyen az Egyesült Államok bevándorlási előírásainak, az állandó vízum megszerzéséig, 1967. júniusáig konzuli segédasszisztensként dolgozott a New York-i indiai főkonzulátus útlevél és vízum osztályán. Sri Chinmoy nagyon kedves emlékeket őriz az indiai konzulátusnál töltött időszakából. Életének erről a szakaszáról így szól: szegénység sújtott, de szívem tele volt örömmel. ...1965-ben Sri Chinmoy megtartotta első zenei fellépését és első előadását New Yorkban. Szavai mély visszhangra találtak a hallgatóság néhány tagjának szívében. Pár őszinte kereső kezdett érdeklődést tanúsítani filozófiája iránt, és az első tanítványok megjelentek. 1965. augusztus 27-én, Sri Chinmoy születésnapján megjelent az Ó magazin első száma. Ez a kis folyóirat Sri Chinmoy legfrissebb spirituális írásait és beszédeit tartalmazta. Mr. Ramamurti, Sri Chinmoy munkatársa a konzulátuson, azonnal elküldött egy példányt dr. S. Radhakrishnan részére, aki nagy filozófus volt, és akkoriban India elnöke. Dr. Radhakrishnan egy igen ékes szóló és megindító levélben válaszolt, melyben magasztalta Sri Chinmoy fennkölt, spirituális magasságát. Az első Ó magazinok egyikéből idézzük: az ember felébredt tudata láthatóan az isteni felé tart. Ez egy igen reménykeltő fénysugár a minket jelenleg körülvevő homályban. Itt az ideje, hogy ne csak testben, de szellemben, szívben és lélekben is összefogjunk. Áthágva a keletet és nyugatot elválasztó fizikai és szellemi határokat, magasan a nemzetek zászlai és egyéni zászlók felett lobog majd az isteni egység legmagasztosabb zászlaja. 1966-ban elkezdődtek a rendszeres találkozók a tanítványokkal, és Sri Chinmoy megalapította a New York-i központot. Sri Chinmoy 1967. június 13-án kilépett az indiai konzulátustól, hogy idejét teljes mértékben spirituális missziója egyre bővülő munkájának szentelje. Az indiai konzulátustól távozva Sri Chinmoy kiterjedt előadás sorozatba kezdett.
Arra bátorította a keresőket, hogy mélyen magukba merülve fedezzék fel valódi belső valóságukat, valódi énjüket. Első egyetemi előadását 1968. január 10-én tartotta Jamaikában, a West Indies Egyetemen, melynek címe Spiritualitás, mi az és mi nem az. Az előadásból idézzük. A spiritualitás nem menekülés a való világ elől. A spiritualitás megmutatja nekünk, mi az igazi valóság, és hogyan fedezhetjük azt fel itt a Földön. A spiritualitás nem az élet megtagadása, hanem az élet legtisztább elfogadása. Ezt követte még közel 400 egyetemi előadás, többek között olyan neves egyetemeken, mint a Harvard, a Yale, az Oxfordi, a Cambridge-i és a Tokiói Egyetem. Néha egyetlen nap leforgása alatt 2 vagy 3 előadást is tartott. Több egyetem is díszdoktori kitüntetésben részesítette. Az első európai előadás körútra 1970. novemberében került sor. Európai útjai során Sri Chinmoy többször is ellátogatott a Cambridge-i Egyetemre, hogy előadást vagy békekoncertet adjon. Az egyik ilyen látogatás során a King's College-ban tartott egy kis ünnepséget, mely számára azért is különleges, mivel 1890 és 92 között itt tanult Sri Aurobindo. Később Sir Patrick Bateson, a King's College igazgatója és etológia professzora így írt Sri Chinmoynak. Mindannyiunkra, akik itt Cambridge-ben találkoztunk önnel, nagy benyomást tett az ön derűje és jelenléte. A King's College intézet kápolnájának főesperese, George Pattison tiszteletes, egy különleges elismerést olvasott fel, melyből egy részlet így hangzik. Sri Chinmoy ajándéka, hogy eszközzé vált és szíveket indított nagyobb tiszteletére az egy Istennek, akitől minden békére irányuló gondolat fakad. Sri Chinmoyhoz a költészet már egészen fiatal kora óta közel állt, sok bengáli nyelvű verset és imát írt. A Sri Aurobindo Ashramban írt versei neves indiai újságokban is megjelentek. 22 évesen megírta az első angol nyelvű versét, melynek címe az Aranyfuvola. The golden flute, a sea of peace and joy and light, beyond my reach I know. In me the storm-tossed weeping night finds room to rage and flow. I cry aloud, but all in vain. I helpless, the earth unkind, what soul of might can share my pain? Death dart alone I find. Reft am I in the sea of time, my oars are washed away. How can I hope to reach the climb of God's eternal day? But hark, I hear the golden flute, its notes bring the summit down. Now safe am I, O absolute, gone death, gone night's stark frown. Sri Chinmoy több verses kötetet is írt. Az első nagyobb kötet címe a Flower Flames, vagyis Viráglángok, mely 10 000 verset tartalmaz. 1983-ban egy még nagyobb kötetbe vágott, mely elkészültekor 27 000 versből állt, és a 27 000 törekvés növény címet kapta. 1998. januárjában mindössze 3 órával azután, hogy befejezte az előző kötet 27 000. versét, egy eposzba illő újabb vállalkozásba fogott. Egy 77 000 versből álló különleges sorozat megírásába, melynek a 77 000 szolgálatfa címet adta. Életében 50 000 vers készült el a kötetből.
Sri Chinmoy az élet minden területén az öntúlszárnyalás filozófiáját hirdette, és maga is erre törekedett. Ez alól a költészet sem volt kivétel. 1996. augusztusában 24 óra leforgása alatt megírt 1301 verset, ami 63 másodpercenként egy verset jelent. Sri Chinmoy élete során több mint 1600 könyvet írt, melyek verseket, esszéket, színdarabokat, történeteket és kérdésekre adott válaszokat tartalmaznak. Könyveiben a törekvő emberi lélek spirituális tapasztalatairól ír, megvilágítva az utat az isteni valóság keresői előtt. Első nyugaton írt könyve, a meditációk táplálék a léleknek, 1970-ben jelent meg. Irodalmi munkásságáért többek között 1995-ben megkapta a Világbéke irodalmi díjat. Sri Chinmoy közel 21 000 dalt komponált, a legtöbbet az anyanyelvén bengáliul és angolul. Ezek a dalok az ember spirituális élményeinek teljes skáláját felölelik. 1984 óta adott békekoncerteket világszerte, melyeken meditatív dalait és kompozícióit adta elő keleti és nyugati hangszerek széles skáláján. Ezek a koncertek mindig díjtalanok voltak, és olyan híres koncerttermekben kerültek megrendezésre, mint a New York-i Lincoln Center, a Carnegie Hall, a londoni Royal Albert Hall, a Sydney Opera House, a San Franciscói Davis Hall, a moszkvai Rassia terem, vagy a tokiói Budokan Hall. A hangversenyek során Sri Chinmoy közel 20 hangszeren játszott, és igen felemelő és imádságteli légkört teremtett. A zene egyetemes nyelvét használva 777 nyilvános békekoncertjén világszerte több százezer embernek adta elő lélekemelő műveit. Through my music, I try to offer my feeling of oneness, inseparable oneness. We are all one, we belong to one family, and music is a universal language.
Sri Chinmoy zenéjét méltatták a zenei élet kiválóságai is. Leonard Bernstein, a 20. század egyik legnagyobb zeneszerzője és karmestere a következőket mondta. Ön csodálatos példája az alkotó élet azon teljességének, melyet mi, hétköznapi halandók keresünk, és csak remélhetem, hogy egy napon találkozhatok önnel, és talán én is részt vehetek a csend és a határtalan energia kozmikus forrásában, amelyben ön él. Ravi Shankar, India egyik legnagyobb szitárművésze így vélekedett. Sri Chinmoy zenéje Istentől való, hatalmas, fantasztikus alkotásvággyal rendelkezik. Sri Chinmoy az élete során több más neves zenésszel és zeneszerzővel is találkozott, többek között Yehudi Menuhin legendás hegedűművésszel, Pablo Casals kiváló csellistával, Roberta Fleck 6-szoros Grammy-díjas énekesnővel, vagy Paul Horn híres fugolistával. Sri Chinmoy zenéjét tanítványai által alakított együttesek is játsszák mind a mai napig világszerte.